Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó nem lesz más, mint egy filmajánlós videó, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Legelőször is leszögezném, hogy itt még nincs december, de úgy gondoltam, hogy ezt a videót most megcsinálom. Ma november 29-e van, így van. Következő 1, illetve 2 napban már nem fogok filmet nézni, és szerintem nagyon-nagyon sok jó filmet találtam ebbe a hónapba, úgyhogy kezdjük is el. Itt van Sacika, és itt van még Csokoládé is. Szerintem jó kis csapat leszünk mi így hárman, na vágjunk is bele ebbe a videóba. Kezdem is azzal a filmmel, amit tegnap néztem meg, és frissen tudok róla nyilatkozni. Ez pedig nem más, mint a top első film most a Netflixen. Utolsó hívás Isztambulba, ez a címe. Ahogy a címből is láthatjátok, ez egy török film lesz. Amit ide feljegyeztem magamnak, az pedig nem más, hogy nem az, amire számítottam. Az első 45 perc nagyon tetszett, utána van egy fordulat, és onnantól kezdve igazából nem érdekelt a film, de végignéztem. Ez egy szerelmes film. Leírás is nagyon félrevezető a Netflixen, mert arra gondolsz, hogy ez egy ilyen viszonyos, megcsalós film, de nem az. Úgyhogy igazából nem is mondom el, hogy miről szól, mert akkor konkrétan elspoilerezném az egészet. Annyira nem kötött le igazából, hogy közben nyomkodtam a telefont, szóval ha már így nyomkodok egy film közben telefont, akkor az azt jelenti, hogy számomra nem jó. De egyébként egyszer megnézhető, nézzétek meg, itt rakok belőle majd kisképet és infót is. Tényleg ez olyan, hogyha most elmondanám, hogy miről szól, akkor kb. Senki nem nézné meg. A következő film, és most visszafele haladok, tehát nem úgy mondom, ahogy néztem őket, hanem amit legutoljára néztem, azoktól indulok vissza, az nem más, mint a Rettegés című film, és nekem ez a film már ismerős volt régebről. Ez egyébként a Sky Show-n van fent, ugye nekünk van Sky Show-nk is, amit még annak idején kötöttünk talán 890 forintért, de az új előfizetőknek azt hiszem 1200 forint, és nagyon jó szerintem a Sky Show, vannak rajta jó filmek és sorozatok, úgyhogy szerintem ez a havidíj bőven megéri, hogy előfizessünk rá. Szóval visszatérve a filmre, 1996-os, és Reese Witherspoon játszik benne, hát itt még tini lány volt, 18 pluszos a film, én ezt szerintem régen még otthon tévébe láthattam, vagy valahol láttam, lehet, hogy kikölcsönöztük még annak idején DVD-n. Ez a film arról szól, mert nem az én korosztályomnak szól, hanem ez inkább egy tinédzsereknek való film, mert hogy egy fiatal lányról szól, aki 16 éves, és szerelmes lesz a leghelyesebb fiúba ott a környéken is, és tényleg azokat az érzéseket adja át, mint mikor mi tinédzserek voltunk, és ugye szerelmesek voltunk, és hát ugye az apukája egyből szól neki, hogy ezzel a fiúval óvatosan, mert ezzel valami nem stimmel. Ugye a lány ezzel nem foglalkozik, mert hogy ő most szerelmes, de aztán a végén kiderül, hogy elég nagy gondok vannak a sráccal. Nagyon-nagyon jó volt a szereposztás, és ami még megjegyeznék itt, hogy igaz, hogy ez inkább tinédzsereknek szóló film, de nagyon-nagyon sokat lehet belőle tanulni anyaként is, és én szerintem ezt a filmet lehet, hogy meg fogom majd nézetni Viviennel, hogyha ő is 16 éves lesz. Mert szerintem nagyon sokat lehet belőle tanulni, és igaz, hogy 27 éves film, de nem mondanátok meg róla, szóval annyira mostani kinézete van a filmnek, hogy így fogalmazzak, simán megállja a mai filmek mellett is a helyét, úgyhogy nekem volt már ezzel tapasztalatom ezzel a filmmel, én szerintem már láttam, mert vannak ilyen halvány foszlányok az agyamban, hogy igen, én ezt már láttam valahol, de hogy így lehet, hogy akkor nyilván 10 évesen vagy 15 évesen másképp jött le nekem, mint most. Nincs leszinkronizálva, tehát olvasni kell magyar feliratos, valakit ez zavar, valakit nem. Szerintem, hogyha jó a film, akkor aztán teljesen lényegtelen, hogy le van-e szinkronizálva vagy sem, de ennek tudatában nézzétek meg. Úgyhogy nagyon tetszett, ajánlom mindenkinek, ha még valaki nem látta. A következő film is egy ilyen retro film, egy 2 órás filmről van szó, és szintén a Sky Show-n találtam, nem tudom, mostanában élem ezeket a régebbi filmeket, 93-ban játszódik, és az a címe, hogy Tisztességtelen ajánlat. Ez is egy olyan film volt, amiben így belenéztem, beletekertem, és azt mondtam, hogy hú, én ezt már láttam, de már nem emlékszem, mert valószínű még kicsi voltam, a főszereplő pedig Demi Moore, és isteni gyönyörű, itt is, még fiatalon is, úgyhogy nagyon-nagyon tetszett, amit felolvasnék róla, mert ez a sztorinak a vonulata igazából, amikor egy házaspár mindent elveszít Las Vegasban, egy nyájas milliárdos $1 millió ajánl neki, ha lefeküdhet a feleségével. Nagyon-nagyon érzelmi
szálakat feszítget ez a téma, és ugye azért ebbe az ember belegondol, hogy most nem minden a pénz. Vajon elfogadják ezt az ajánlatot? Kell az $1 millió? Vagy azt mondják, hogy nem, és élik tovább a kis szegényes életüket, esetleg elfogadják, és lesz ennek valami hátulütője? Erről szól ez a film. Milyen érzelmeket váltott ki ebből a házaspárból ez a tisztességtelen ajánlat, ez az $1 millió kecsegtető pénz, és vajon más férfi is így gondolkozna, illetve más feleség is. Úgyhogy nekem nagyon-nagyon tetszett, szuper volt az alakítás. Amit még megjegyeznék, Robert Redford játszotta a főszerepet, ő volt a gazdag milliárdos, és megmondom őszintén, hogy nagyon-nagyon sármos és karakteres ebben a filmben, és rákerestem, hát bizony már 80 fölött jár, szóval ebben a filmben olyan 50 éves körüli férfi lehetett. Nézzétek meg, nagyon szuper, Sky Show van, és le van szinkronizálva, szóval ez a tisztességtelen ajánlat nekem nagyon-nagyon tetszett, úgyhogy én ajánlom mindenkinek, aki szereti az ilyesmi fajta filmeket. A következő film, az szintén a Sky Show-n található, Valaki figyel, angol címén pedig Watcher, 2022-es thriller, és azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a hónapban ez volt a legjobb film, amit láttam, iszonyatosan tetszett. Amikor megnéztem ezt a filmet, már nem ide tartozik, akkor döntöttem el, hogy én szőkehajat akarok, mert a filmben szereplő hölgy annyira megfogott a szőke hajával és szépségével, hogy azt mondtam, hogy én annyira szeretnék rá hasonlítani. Nyilván ez már nem aktuális, és ami tetszett még ebben a filmben, hogy rövid, 1 óra 36 perces, és akkor felolvasnám a sztoriát. Miután vőlegényével új lakásba költözik Bukarestbe, egy fiatal nő a szomszédos épületben egy láthatatlan zaklatótól kezd rettegni. Ami nagyon tetszett, hogy Romániában játszódik a film, szóval egy picit olyan közel érzem magunkhoz ezt. Nagyon-nagyon jellegzetesek voltak az épületek. Ez egy horrorfilm volt tulajdonképpen, de egy ilyen lightosabb verzióba kezdődik el. Én horrornak is nevezném, nem csak thrillernek, mert nagyon durva részek vannak benne, és ez egy olyan film, amire azt mondtam, hogy édes jó Istenem, még jó, hogy nappal néztem meg, mert hogyha én ezt este megnézem, akkor biztos, hogy bebújok a takaró alá, és meg sem merek moccani, egész éjszaka féltem volna. Inkább lelkiekbe hatott rám ez a film. Van egy pár, elköltöznek Romániába, vesznek ki egy csodálatos kis lakást, és a csaj észreveszi, hogy a szemközti hát ilyen panellakás vagy téglalakásból valaki mindig figyeli őt. És ezt elmondja a párjának, aki nem vesz észre ebből semmit, meg úgy igazából nem is hisz neki. Azt gondolja, hogy a csaj kezd bedepressziózni, meg hogy nem dolgozik otthon van, és hogy ez kitalálja ezt az egészet, meg hogy már az agyára ment ez a sok hülyeség, de aztán a végén beigazolódik minden, és nem lőném le a poént. Nagyon tetszett, én ajánlom mindenkinek, aki izgalomra vágyik, és rettegésre, mert ez tényleg az. És hogyha már itt tartunk ennél a filmnél, akkor megemlítenék nektek itt valamit, nagyon-nagyon közel éreztem magamhoz ezt a filmet, mert hogy nemrégiben nekem is volt egy ilyen szituáció az életemben, és eléggé berezeltem én is, nem szeretném elmondani, de hogy kb. Ugyanazt éreztem, mint a lány a filmben. Jó, nekem nem volt ilyen durva, hogy naponta figyel valaki, de volt valaki, aki engem is figyelt, és ez nem kitaláció és nem kamu. Konkrétan idejött a házunkhoz, és figyelt. És nem egy szívbéli alak volt, hogy el kell, hogy mondjam nektek. Elég ijesztő volt, talpig fehérben, mint körülbelül úgy tudnám leírni, mint aki most szabadult a pszichiátriáról. Hál' Istennek azóta nem jött vissza, de hogy amikor megnéztem ezt a filmet, akkor egyből eszembe juttatta ezt a dolgot, és hát igen. Úgyhogy erről ennyit. Téma lezárva, csak gondoltam, hogy megemlítem. Ez nem egy ilyen nem gyakori dolog, mert hogy ez bárkivel megtörténhet. A következő film, az viszont a Netflixen lesz, az a címe, hogy Bezártság, 1 óra 36 perces, ez egy új film, 16 pluszos, és akkor felolvasnám itt, hogy miről szól, aztán majd eszembe jut, hogy ez melyik is volt. Egy kedves ápolónő megpróbál rájönni egy kómában fekvő beteg sérüléseinek titkára, és felfedezi a mögöttük megbújó keserű rivalizálást, hűtlenséget, árulást és gyilkosságot. Tudom, szóval ez egy olyan film volt, ahol egy baleset történik egy nővel, és kórházba kerül, nem tud beszélni, illetve kommunikálni, majd később
5 hét elteltével csak az egyik szemével tud jelezni, és kiderül, hogy ő egy gyilkosság áldozata lett volna, de nyilván túlélte. És ez az ápolónő, aki őt ápolja és gondoskodik róla, rájön mindenre igazából, minden szabadidejét segíti ezt a nőt, és megpróbálja kideríteni, hogy ki akarta megölni, miért akarta megölni, és stb. És akkor ebbe a filmbe egy ilyen visszanézést játszunk, hogy hogy került ő a kórházba, ki akarta megölni, hogy akarta megölni, de iszonyat sok csavar van benne, családi perpatvar is van benne, és amikor nézed a filmet, akkor sok gyanúsítottad van, hogy vajon ki volt, hogy volt, miért volt. Úgyhogy ez egy ilyen bűnügyi, fordulatos, thrilleres és nagyon izgalmas film volt. Én ajánlom mindenkinek, lebilincselő, itt is írja Netflixen, szóval tényleg nagyon szuper volt. Nem minden az, aminek látszik. Amúgy most látom, hogy Sacikával egybeöltöztünk, ugye? Ugye szívem? Na, szóval a következő film az szintén Netflixes, 1 óra 30 perces, 16 pluszos film, és ez egy belga thriller, ami komor és érzelmes műfajú. Na, szóval olvasom is akkor. Egy férfi beköltözteti családját a gyerekkori otthonába, és akkor elkezd nyomozni. Mert volt egy eset, ami a helyi gyárban történt, és sötét családi titokra derül fény. Szóval egy fiatal apuka, anyuka és kisgyerek egy csodálatos otthonba költöznek, de valami megváltozik a férfiben. Volt tragédia is előbukkan ebbe a filmbe, és van egy tó a ház körül, ami nagy szerepet kap ebben. Én megmondom őszintén, hogy nekem nem nagyon tetszett ez a film, úgyhogy igazából ez egy ilyen egyszer megnézhetős, nem rossz, de valahogy mégsem tetszett. Ami tetszett benne viszont az, hogy a fickó a filmben ő egy influencer volt, tehát az volt neki a munkája, hogy ugye folyamatosan posztolt TikTokra, Instagramra, nem tudom hova, szóval túlzásba vitte ezt, ez volt az élete. Egy picit eltávolodtak a feleségétől, mert ugye folyton folyvást streamelt, live volt, és ott élte az életét a telefonján. Emiatt azért alakult ki köztük egy kis feszültség, és a férfi egy kicsit kezdett így bekattanni. Volt egy tragédia az életében, ugye az édesanyját elvesztette, köré épül az egész film, feljönnek az emlékek, és hát a végén kiderül, hogy mi is lett ebből az ügyből. És akkor itt megemlítenék még egy sorozatot, aminek az a címe, hogy A Híd, és ugye a híres youtuberünk Magyarósi Csaba kapta a műsornak a vezetését. Páromnak ajánlották ezt a sorozatot, ezt a magyar reality-t, ami igazából arról szól, hogy beköltözik 14 ember, aki nem ismeri egymást, teljesen hétköznapi emberek, de van benne egy-két ismert ember is. Benne volt például Fajt Alexis, biztos emlékeztek rá, még régen youtubozott, most már pizzériát vezet Budapesten. Szóval ezeknek az embereknek az volt a feladatuk, hogy 14 nap alatt egy 250 méteres hidat megépítsenek egy tónál. Én úgy vettem észre, hogy talán Romániában játszódott, és gyönyörű helyen volt. És ez volt a lényeg, hogy egy nyertes lesz, aki elviszi azt a 30 millió forintot, az majd a végén derül ki, hogy ki nyeri, és hogy, de hát rengeteg fordulat volt benne, ami nagyon tetszett, mert én nem szeretem ezeket a valóságsókat, meg ezeket a reality show-kat, hogy ez tényleg egy ilyen tök jó volt, tehát hogy egy hidat megépíteni a semmiből, nyilván úgy választották ki az embereket, akiknek lehet ehhez egy kicsi affinitásuk, tehát voltak ott többféle embertípusok, volt például, aki nem tudom, építész volt, aki designer volt, szóval mindenki értett úgy valamihez, amihez a játékhoz szükséges. Igaz, hogy 7 része van, de mi egy hónap alatt néztük meg, mert mi úgy néztük mindig, hogy amikor volt kedvünk este vacsinál, elindítottunk egy 15 perc, 15-20 perc, amíg ettünk, és majd lehet pár nap múlva folytattuk. Izgalmas volt, és megmondom őszintén, hogy nagyon-nagyon örülök neki, hogy végignéztük, meg ugye ez egy ilyen közös téma volt, például párommal, hogy beszéltük, hogy na most akkor kit szavaznak ki, meg ki lesz, meg hogy lesz, meg fordulatok vannak, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon igényes műsor volt, mert hát azért nem olyan egyszerű megépíteni azt a hidat a semmiből, nyilván voltak rengeteg nehezítés, voltak könnyítések is, úgyhogy nekünk nagyon-nagyon tetszett, én ajánlom mindenkinek.
mindenkinek. Következő film, ami nem film, hanem sorozat, az pedig nem más a Netflixen, mint a Szabónak a harmadik évadja. Igazából az első 2 évadot én akkor néztem már, mikor már régesség kín volt, talán nyáron, nagyon hamar le is daráltam, úgyhogy nagyon vártam a folytatást. Nem vagyok oda a török sorozatokért, az ilyen tévében játszódó török sorozatokért, meg főképp, de ez annyira modern és szuper, hogy nem is érződik rajta ez a gagyi törökös szappanopera sorozat, úgyhogy nagyon-nagyon szuper volt. Összesen 7 rész van benne, ilyen 30-45 perces részek. Folytatódik az, ami a második évadnál befejeződött. Ebbe az évadba pont kerül a sztori végére, kiderül, hogy a Szabó és a szerelme egymásra találnak-e vagy sem, illetve hogy alakul a férjével a kapcsolata. Ugye ez egy szerelmi szálas film, és ez egy ilyen szerelmi háromszöges. Szerintem nem volt jobb, mint az első meg a második évad, de nyilván olyan nagyot már nem is tudott robbanni, hiszen már az első 2 évadban azért elég sok fordulat volt. Én ajánlom mindenkinek, aki nézte az első meg a második évadot, nézze meg ezt is, és én szerintem fog folytatódni. Én legalábbis úgy láttam a végéből, hogy itt lesz még folytatás ebbe a Szabóba. Szerintem elképzelhető, hogy majd lesz 4. évad is, de lehet, hogy nem, csak úgy csinálták meg a végét. Nem tudom, majd írjátok meg kommentbe. Következő film az a kedvenc műfajom itt a Netflixen, ami 18 pluszos és top első volt, az a címe, hogy Végzetes árulás. Brazil dráma és thriller is, érzéki film. Sue Hacker regényének adaptációjában egy könyvelőnő a vőlegénye árulását a szexuális ébredés lehetőségének tekinti, ami veszélyes következményekkel jár. Ennyi a kis rubrika itt alul, ami megosztja velünk a filmnek az információját. És én, amit ide lejegyeztem magamnak, az, hogy ez egy top 1 film volt. Erotikus, de van története, és a főszereplő pasi nagyon jó képű. A főszereplő pasi pedig nem más, mint Leandro Lima, 41 éves, brazil modell és színész, szóval nem hiába jó szereposztás kapott, és megfelelő színészhez került ez a szerep, igazából így akartam mondani. Sok benne az erotika, az elején főleg, de aztán átmegy egy ilyen thrilleres dologba. Nagyon jók voltak a színészek benne, ilyen igazi szerelmes film, de van egy bűnügyi rész is benne, úgyhogy én ajánlom mindenkinek. Nem biztos, hogy erre egy év múlva már emlékezni fogok, tehát olyan nagy nyomot nem hagyott bennem, de egyszer megnézhető és szuper kis film. És az utolsó film, ami egyébként egyben az első is volt, amiben novemberben kezdtem, az nem más, mint a Netflixen a Csodálatos Életem című film, amit nem ajánlok. 1 óra 39 perces, intim és alulértékelt, ezt írják róla, lengyel dráma, és akkor felolvasom, hogy miről szól. Egyébként 16 pluszos, egy boldogtalan házasságban élő nő azért küzd, hogy összetartsa több generációs családját, miközben próbálja megakadályozni, hogy egy névtelen zsaroló elárulja a titkát. A főszereplő hölgy egy ilyen jól szituált 50-es évekbeli tanárnő, aki bizony félre kacsingat a férje mellől, meg még 1-2 dolgot is kipróbálgat így iskola után, hogy így fogalmazzak. És hát bizony az afférra fény derül, és valaki elkezdi őt igazából zsarolni a videó felvételekkel, hogy az egyik tanárral kavar iskola után. Szóval igazából ez a film egyébként azt gondoltam, hogy többet hoz, és ideírtam magamnak, hogy 2 hét alatt néztem meg, szóval, hogyha egy 1,5 órás filmet 2 hét alatt nézek meg, az azt jelenti, hogy azt úgy szoktam megnézni, hogy mit tudom én, főzés közben ránézek 5 perc, nem bírom már megnézni, akkor mit tudom én, ruhahajtogatás közben még 5 perc, na jó, túl vagyok ezen is, de tudjátok, én olyan vagyok, hogyha én belekezdek egy filmbe, én szeretem megnézni a végét, nem beletekerni, úgyhogy 2 hét alatt, hát amikor volt így mindig így 5 percem, amikor eszembe jutott, hogy na most jó, megnézem, amikor rávettem magamat, hogy nagyon vontatott volt, és abszolút nem tetszett, nem az én stílusom, nem tetszett a színészi alakítás, meg semmi, úgyhogy ezt a filmet én igazából
nem ajánlom senkinek, és én szerintem el is mondtam az összes filmet, ami most elég sokra sikeredett. Én ezt a videót most itt szerintem le is zárom, meg a laptopomat is, ugye? Ugye szívem? Úgyhogy búcsúzom mára, ha tetszett nektek a videóm, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk, hát szerintem már csak jövőre ebbe a fajta videótípusba, januárba, úgyhogy jövök majd még addig más videókkal, legyen szép napotok, sziasztok!